Nagyon jó címet adtatok ennek a fesztiválnak, 180 fok, nem 360, ugye? Mint Kunmarci Györgyfalvában. Testvérek, úgy megtértem, 360 fokot vett az életem. Hát van, akik így térnek meg, igen. Mit is leg lehet úgy térni, hogy ugyanúgy mész haza, ugyanarra mész. 360 fok. De 180 fok, tudod, mit jelent az? Elmondom, mit jelent. Egyszer késő éjszaka utaztam Magyarországon, még akkor itt laktam. Nem volt nálam térkép, egy esküvőről jöttem haza. Rákeveredtem valami nem tudom milyen idétlen útra. Nem volt tábla, nem volt útjelző, nem volt útszám, és mentem úgy az éjszakában, hogy nem tudtam, hogy hova megyek. És nagyon rossz érzés volt. És fogyott a benzin, és mondom, Uram, jó lenne már tudni, merre az a Debrecen. Nagyon jó lenne már tudni. De úgy mentem, hogy nem tudtam, hogy merre megyek. És végre eljutottam egy pontra, amikor megláttam egy táblát, ami pont azt mutatta, hogy én Budapesttől nyugatra megyek, és nem keletre. És akkor tudjátok, mit csinál sok hívő fiatal? Hát lelassítunk. Lassan megyünk rossz irányba. Ismerős? Fék, úgy 5-tel, 10-zel. 180 fok. Én arra emlékszem, mikor megtudtam, hogy rossz irányba megyek, betetapostam a fékbe, egy csöpp benzin nem áldozunk többet rossz irányba, meg kell állni! Így van? Meg kell állni. Meg kell fordulni, és el kell indulni ellenkező irányba. Túl sok olyan fiatalt láttam, aki lassan megy a pokolba. Lassan. 5-tel, 10-zel. Benyomzod egy vasárnap a féket, van egy prédikáció, jaj, ne száguljunk már a pokol felé, menjünk lassan. Hát de ha rossz irányba mész, akkor lassan is rossz irányba mész, így van? És hányan vagytok itt ma, akik lassan mentek a pokol fele? Szép lassan arra szolgattok a pokol fele, de nem álltok meg. 180 fok, meg kell állnod. Nem lehet megtérni úgy, hogy nem állsz meg. Isten eléd áll ma, és a megfeszített Krisztus megállít téged. Útkereszteződésbe vagy. Meg akar állítani. És azt mondja, ez az út a halálba visz. Azt mondta a fiú, ha én itt maradok, ha én erre megyek, meghalok. És akkor érdekes dolog történik. Az a fiú, aki ki akarta lugozni a szívéből az apját.